mint a hím szarvas, kit vadász sérte nyillal, fut sötét erdőbe sajgó fájdalmival. Fut hideg forrásnak enyhítő vizére, és ezer jó füvet tépni a sebére. Jaj, de a forrásnak kiszáradt az ágya. Az ezer jófüvet füvet sem találja. Minden ág megtépte, tüske megszaggatta. Úgyhogy még aléltabb most az Isten adta. Úgy bolyong a Miklós, nyakán ült a búja, oldalát kikezdte annak sarkantyúja. És mint bezárt paripa, mely fölött az ól ég, szíve a mellében, a kép hánykolódék. Bújdasik az éren, bújdasik a nádon, nincs hová lehajtsa fejét a világon. Hasztalan kereste a magánosságot, mert beteg lelkének nem lelt orvosságot és mint a toportján, ha juhász kergette, magát egy kiszáradt nagy nánasba vette. Ott is az a nád minden szála. Széles világon, nincsen árvább nála. Nád tors lőn az ágya, zsombok a párnája, Isten kékegével födve a tanyája. Míg nem a sötét éj szárnya alá vette fekete ponyvából sátort vont felette. Majd az édes álom pillangó képében elvetődött arra tarka köntösében. de nem mert szemére szállni még sokáig, szinte a piros ló hajnal hasadtáig. Mert félt a szúnyogtól, félt a szúrós nádtól, jobban a nádasnak csörtető vadától, félt az üldözőknek távoli zajától, de legis legjobban toldi nagy bajától. Hanem amidőn már szépen megpicsmallott, és elült a szúnyog, és a zaj sem hallott, akkor lelopódzott a fiú fejére. Két szárnyát teríti annak két szemére aztán álommézet csókolt ajakára, akit mákvirágból gyűjte éjszakára. Bűvös, bájos mézet, úgyhogy édességén tiszta nyál csordult ki toldi szája végén. De a kínos éjség azt is irigyelte, hajnali álmából csak hamar fölverte, és addig ösztökélte, addig korbácsolta, míg a rétet össze-vissza barangolta. Fölkereste fészkit a réti madárnak, szárcsa vadrucának, bíbicnek, sirálynak. Házukat feltörte és kifosztogatta, tarka tojásikkal éhét elaltatta. Vadmadár tojással éjszomját elvervén, szörnyen hányta a hab a jövőnek tervén. Merre menjen, mihez fogjon, uram fia, nincsen hőlelkének hová fordulnia mert elmenne könnyen, el is bújdokolna. Ha az édesanyja előtte nem volna. Jaj, de majd, ha róla hírt nem hallanának, megrepedne szíve az édesanyjának. Három napig magát ekép vesztegette. Harmadik nap a nád megzörrent megette. Azt gondolta farkas, meg sem moccant karja, mert ellátta, hogy őt csak testvére marja. Pedig Bence volt az, régi hűcseléde, akit anyja küldött fölkeresésére, ki nagy zokogással nyakába borulva, így szólott Miklóshoz egy kis idő múlva. Jaj, eszem a lelked. Bejó, hogy meglellek. Harmad napja már, hogy mindenütt kereslek. Tűvétettem érted ezt a tenger Sose hittem, hogy meglássalak ma téged. Hogy vagy, édes szolgám? Nem haltál meg éhen? Nem evett meg a vad ezen a vad réten? Itt a tarsolyom, fogd és egyél szépen ne. Sült hús, fehér cipó, kulacs bor van benne. Azzal a hűszolga szemét az ökléhez, és öklét megtörölte ócska köntöséhez. Letérdelt a földre, tarsoját letette, ami csak volt benne, sorra mint kiszedte. Asztalt is terített, csak úgy hevenyéből, az üres tarsolyból meg a födeléből. A cipót, kulacsot, pecsenyét rárakta, végre két almával a módját megadta. Akkor elővette csillagos megkínálta vele kisebbik gazdáját. Toldi a jókéssel a cipót fölszelte, és a cipóval a húst jó ízűen nyelte. És mi örömmel nézte Bence, a hűszolga. Jobban esett, mintha maga falta volna. mintha ő is ennék, úgy mozgott a szája. Néha szinte könnybe lábadt pillája mikor aztán Miklós az éhét elverte, Bence a kulacsnak nyakát kitekerte. A kulacs sikoltott, és kibudjant vére az öreg szolgának a kezefejére. Ez meg a vörösbort urára köszönte, néhány kortyot előbb nyelve mellé önte, és míg azt a fiúnak nyújtá jobb kezével, megtörülte száját inge elejével. Csabor az öreget, jó kedvre tüzelve, hogy kinyílt a szíve, hogy megoldott nyelve. Kezdte a beszédet Miklósnak nagyapján, ostoros gyerek volt annál néha napján, aztán fordítá apjára, anyjára, Györgyre, a bátyjára, végre önmagára. Stán a szó belőle, míg a világ folyna, a Miklós szomorún így nem kezdte volna. Háj, bezzokon esik most hallgatnom téged. Hagyd el, kérlek, hagyd el le fájós beszédet! Máskor a tűzhelynél tengerit morzsolva ítéletnapig is elhallgattam volna. Hányszor elbeszélted apám vitézségét, majd éjfélbe tette minden este végét. Aztán négy sokára tudtam elaludni, hajnalig se bírtam a szemem lehújni. Ami volt, az nincs már. Ami jó volt, elmúlt. Más pennával írnak. Sorsom balra fordult. Gyilkosságba estem. Lettem bújdosóvá. Ej, hey, ki tudja, mikor leszek bele jóvá. De hiszem az Istent. Az árvát sem hagyja, mert azért az árvák gondviselő atya. Tán veszett nevemet is lemossa vérem, Mit fejemre költe, drága jó testvérem. Nem születtem arra, érzem ezt magamban, Hogy itt béka módra, káka között lakjam. Nem is teremtőztem béresnek, villásnak, Hogy petrencét hordjak akár fiának. Már csak arra várok, hogy bealkonyodjék, A világ mezőrül hazatakarodjék. És akkor nyakamba veszem az országot. Szél sem hoz felétek én róla újságot. Nagyon elbúsul a Bence a beszéden. Szánta kis gazdáját, hogy bújdosni mégyen. Hallgatott sokáig, és majd elfakadt sírva, bocskorán körmével kereszteket írva végre lett, És nagyon szépen kérte, ne nehezteljen meg Miklós gazda érte, de ő ezt a dolgát bolondságnak tartja, hogy fejét így rögtön bújdosásnak adja. Látod, jó kis gazdám, György úr nem sokára, három-négy nap múlva visszamegy Budára. Akkor, ami elmúlt, felettségbe mégyen. Kis király lesz ez, te az egész vidéken. Hát itt hagynál minket sok derék cselédet? kik mint gyermekünket úgy szerettünk téged. Itt hagynád a bimbót, slombárt a hajszását, kiknek hét vásáról sem találni mását. Itt hagynád sokféle kedves mulatságot, párjával malomba kiemelne zsákat. a malomkövet kiöltené karjára, mollár legényeknek álmélkodására. Ne menj, édes szolgám, jaj, ne menj messzére, egész nagy falunak keserűségére. Jaj, ne hagyd bitangul az ős toldi házat. Ne taszítsd a sírba. Jó édes anyádat, Így rimánkodott az. Te kevésbe vette, fejét rázta Miklós, ahol nem szerette. Hanem amint anyját hozta fel végtére, követ hengerített a fiú szívére. Nem felelt sokáig Bencének szavára. Csak nézett sóhajtva a susogónádra. És addig, addig bámult a susogónádra, nagy meleg könycsepp ült szeme pillájára. És mintha törlené csak arca verítékét, tenyeréhez törlé hivatlan vendégét. Végig a kis ujján a könyv földre csordult ő pedig Bencéhez. Így szavakkal fordult. Mondd meg ezt, Jó Bence, az édesanyámnak. Gyászba borult mostan csillag a fiának. Egykorig nem látja, még nem is hall róla. Eltemetik hírét, mintha meghalt volna. De azért nem hal meg. Csak olyat énképpen, mint minden az ember elrejtezik mélyen, és mikor fölébred bizonyos időre, csodálatos dolgot hallani felőle. Rólam is hal még hírt, hogy mikor meghallja, még a csecszopó is álmélkodik rajta. Akkor anyám lelke repes a beszéden, csak meg ne szakadjon szíve örömében. Ez tizente Miklós. Akkor a hűszolga az üres kulacsot tarsójába tolta, megtörülte szépen csillagos bicskáját, összehajtogatta szalonnás ruháját aztán a tarisznyát félvállára vette, búcsút vévén, lábát útnak egyengedte. Ment is volna, nem is. Gyakran visszanézett. Végre a töretlen nád közt elenyészett.